anyagokat, hogy én mit csinálnék vele, hát ha. Mi az, ami elfekvőben van otthon, és nem csináltatok vele már 1000 éve semmit. Curățăm unghia, după cum vedeți din nou, curățăm cuticulele. Eliminăm surplusul de gel. După cum vedeți, curăță acele straturi de gel, din nou acel capcarbid extra dur, la o rotație maximă. Și folosește din nou un alt capcarbid deschidit. În jurul cuticulei, după cum vedeți, curăță. El kell érnünk azt, hogy azért ne féljen a vendég tőlünk. Nagyon sok vendégem úgy jön más körmösöktől, hogy úristen, csak csiszológépelne. Mert kifúrta, lukat fúrt a körmébe, elreszelte a húsát. Trebuie să avem mare grijă. S-a întâmplat la unele cliente care au trecut de la o altă manicuristă la mine, să le fie frică, au avut neplăceri din cauza polizorului. Ezzel a fejjel szerintem legbiztonságosabb érzés. Csikis volt, ugye? Inkább nevessen a vendégünk, sírjon. Ha már lehet választani. Curățăm din nou cu acel inel mediu. Azt már ki is vette, szerintem a másikat az már... Igen. Ugye ez az a mozdulat, amit karbiddal nem tudunk csinálni, hogy magunk fele így lerövidítjük, aki próbált már karbiddal rövidíteni, hogy ez az oldal mindig megy, és ezt az oldalt ugye a forgás iránya miatt, meg ahogy fekszenek a maró lapocskák a maró fejeken, amiatt nem tudsz ebből az irányból rövidíteni. Cine a încercat să scurteze unghia cu capcarbid, probabil a observat că nu e posibil doar dintr-o direcție. De aceea utilizăm pentru scurtare inelul polizor. És akkor itt is lerövidítettük. Leportálítjuk. Am scurtat unghia. Eliminăm praful. Folosim soluțiile pregătitoare, nervreful, fungicid și ultramodul. És nem is áll annyira ki, ugye? Hanem fogad. Közben elemzi a modellünk a kövecskénket, hogy nem zavaró, akár a mindennapokban sem. Igen, szerintem ez egy gyűrűs újra, ez a kis kövecske, ilyen pici körömmel is simán egy hordható minta. Piatra lichidă, după cum observați, este un model foarte ușor de purtat. Ilyen nagyobb picit chiar și pe unghiile acestea micuțe, pe unghia inelară, liniștită se poate aplica. Nu deranjează, nu agață.
Unghia a pregătit deja unghia. A plasat șablonul. Verificăm din nou șablonul și din față. Mostan az, hogy szemből egyenesnek tűnt, megfordítja a vendég, ugye a középsúlyak általában egy picit felték a mutatói felett, és erre néz a sablonunk, ezért most szemből is megigazgatjuk. Reglăm acel șablon în poziție corectă, poziție dreaptă. Valahogy ki kell egyeznünk a innen is egy kicsit egyenes, meg szemből is egy kicsit egyenes között. De inkább szemből legyen egyenes, mint ebből az irányból. De preferat este ca direcția dreaptă a șablonului să fie așezat totuși în poziția față în față. Tăiem din nou pe laterală un pic șablonul. Először csinálunk ilyet, akkor próbáljunk meg a sablonra feszíteni az ollót, és ne a vendégre. Mert több oktatáson észrevettem, hogy földarabolták a vendéget. Szóval inkább magatokon gyakoroljátok, hogy magát az ollónak az élét ráfeszítjük a sablonra, amit elhúzunk a bőrtől, és aztán vágunk. În cazul în care lucrăm pentru început cu șabloane, e de preferat ca acea vagy a lassabb verzió, hogy megjelöljük, hogy hol megjegyezzük, hogy mettől meddig ér, és akkor a papírt külön vágjuk meg, és nem a vendégem. Să fie folosită cu forfecuța plasată pe șablon, avem grijă să nu tăiem unghiia clientului, degetul clientei. És akkor ugyanúgy két alapvételit húzok most. Pentru stratul de bază folosim din nou Fiber Clean-ul în dublu strat. És mindig hozzáteszem, hogy bármelyikre lehet ugyanúgy alapozni, csak ez az én kis. Menționez de asemenea, din nou, că se poate folosi stratul de bază și cu alte geluri. Fiber Clean-ul este doar preferatul. A helyes formához úgy csináljuk, hogy ugye meghúzzuk a hosszában egyenesen a gerincünket, aztán a hegyéből kiindulva a sarokpontokat kötjük össze, és akkor nem fog lógni a köröm. Pentru a obține o formă corectă, întindem gelul, ne formăm două linii pe care, începând din partea din mijloc a unghiei, la capăt, unim cele trei capete. Derék a párhuzamosan haladunk a felfestett vonalakkal, ami a sablonon van. Nagy segítség az is. Amióta ezt a sablon csinálom, gyorsabban megy. Dacă avem șabloane cu aceste linii ajutătoare, construcția unghiei este mult mai rapidă. Introducem unghia în lampă. Mindig egy picit, amikor kijön a lámpából, nyomjuk egy picit össze, azzal tudjuk még jobban szűkíteni. Îngustăm întotdeauna un pic șablonul după scoaterea din lampă. Aplicăm al doilea strat. Voltál teljesen. Ugye? Kivetted levelegre? Akkor én voltam gyorsabb, addilag már megint. Na, akkor jó. Ugyanúgy egy kicsi gerincet folyassunk az alaprétegnek is, hogy erősebb legyen, és ne konyuljon föl. Și pentru stratul de bază folosim din nou așa zisa coloană vertebrală. Sokan azért használnak munka közben gumikesztyűt, nem azért allergiások a porra, hanem hogy a saját körmünket védjük. Hát én jobb kézzel fogom a reszelőt, azt mégis elreszelem a jobb kezemet is. Ezt csinálok.
putem tăia vârful șablonului és itt összenyomjuk őt, ahol még él și a fixăm földön. cu acel clips. Azt szoktam mondani, hogy akkor jó, ha legalább bekancsolódik a vendég, mert akkor jól megnyomtuk. Mert ha nagyon kicsit nyomjuk, akkor sokat nem ér a hajlítás. Egy Mio Finish 1341-et fogjuk használni, amely egy ilyen seleges, barnás, szürkés árnyalat. Un gel Premium Finish numărul 1341 care are o culoare plăcută, naturală, nu este deloc stridentă. Eliminăm șablonul și după cum vedeți am obținut o unghie ascuțită, formă stiletto. Azért kell egy olyan picit megbillenteni az ura, mert annál rosszabbul nem néz ki egy stiletto sem, mint hogy fölfele, mint az égbe néz. Forma unghiei stiletto, după cum vedeți, este un pic îndăită în jos. Ha az alapréteget reszeljük formájára, mindig a finomabb felét használjuk a reszelőnek, hogy ugye vékony az anyag, és akkor könnyebb reszelni, mint egy érdessel nekiállunk, és lehet, hogy felakad valamelyik ilyen szemcsébe Spre pilire folosim alapréteg, és letéphetjük o pilă finuță. Verificăm din nou. Megint itt egy picit a sarokpontoknál megnézzük, hogy nincs-e túl sok odafolyva. Nem kell bónusz mennyiség. Verificăm părțile laterale pentru a vedea dacă necesită sau nu un surplus de gel. És jöhet is a körömás hosszabbító. Utilizăm Cover Pink-ul. Folosește din nou Cover Pink. Kezdhetjük azzal is, hogy a többére felünk, Putem aplica direct de la cuticule vagy úgy, mint az előtt mutattam, hogy sau felünk. exact cum am folosit și înainte, de la linia de zâmbet în sus. Punem din nou în centrul unghiei, după care, în formă V, Szerintem ez a legjobb sűrűség, mert ő önterülő hatású is, de mégis úgy marad. are o densitate potrivită, nu se poate lucra foarte ușor cu el. Most oktattam úgy is, hogy szalomba beültem egy nájzó mellé, hogy ő hogy dolgozik. Aztán egyik márkának valami extra sűrű, nem tudom milyen körömegy hosszabbítóját használta. Hát nagyon jó kis falat lehetett vele építeni, de úgy voltam vele, hogy egy kezdő kezébe ilyet adni, az nekem úgy magas volt. Mondtam, hogy én inkább ezeket ajánlom, még akár nem kezdőnek is, mert ezek nagyon szépen kiterülnek, és még én sem tudtam kisimítani neki azt homogénné, hanem az összes csík az látszott, ilyen bordás volt az egész. Ez melyik cover? Milyen cover ez, amit használsz? Ez az egyes. Cover Pink 1. Una dintre elevele cu care am lucrat avea un gel, un Cover Pink de la altă marcă, cu o densitate foarte mare. Ea nu recomandă, mai ales pentru începători, gelul cu densitate foarte mare. Ei se pare densitatea acestui gel mai potrivit. Se poate lucra ușor cu el. Nyugodtan csinálhatjuk azt a körömágy hosszabbítónál, hogyha nem vagyunk benne biztosak, hogy jól fedett, hogy az asztali lámpánknak erről az oldaláról nézzük meg, így átvilágítva, és ahol látjuk, hogy van egy kis rés, hogy átvilágít rajta a lámpa, oda nyugodtan lehet még vastagítani. De majd a második La utilizarea unui Cover Pink,
În cazul în care nu cunoaștem dacă acel cover pic acopere sau nu funcționalitate, putem verifica la lumina lămpii, iar acolo unde se observă acea diferență de culoare, acolo mai putem acoperi. És ugye az is fontos, hogy a körömegyhosszabbítóval kezdjük, és ne a véggel, mert ha a véget csináljuk először, és aztán próbáljuk a körömegyhosszabbítót oda tenni, akkor óhatatlanul is legalább egy hajszányi vékony rés marad a kettő között, és akkor átlátni a... De inkább a... Este recomandat să se folosească în ordine, prima dată cover pink-ul, după care nuanța de culoare, care se pune pe lungimea unghiei. În caz contrar, se poate apărea acel spațiu, chiar și foarte, foarte subțire între cele două nuanțe. Azért lehet a körömegyhosszabbítóval azért rontani is, amikor cévként beborítunk egy körmöt vele, és nem köt elég ideig. Ő azért gyorsan köt, de azért mindig figyeljünk rá, hogy teljesen elkössön. Jó, mehet. Introducem din nou o lampă. És akkor megint be fogjuk fixálni. Megint egy picit belereszelek, hogy könnyítsem a francia végfelhelyezését. După uscare, vom pili din nou partea acoperită de cover pink pe laterale, deci pereții acelui strat, tocmai pentru a ne ușura aplicarea următorului strat colorat. Deci folosim în continuare un gelul Premium Finish 1341. După cum observați pe capac, e o nuanță plăcută. Fixăm. És akkor megint ráfektetjük a mire is Pilim. Sokáig azért ne fűrészeljük, nehogy kilukasszuk az alapot. Trebuie să fim foarte atente, să nu fim foarte mult pentru a nu găuri stratul de bază. Nekem most ez egy új szerelem ez a szín is. Nuanța aceasta este una din nuanțele mele preferate. Akik sok barnát hordanak, Persoanele care se îmbracă nuanțe de maro, pentru acelea le recomand cu plăcere. mint a kolléganőm a Matula Gabi, ő meglátta, amikor megcsináltuk ezzel a franciát, és így ránézett, hogy ez az ő körme. Ez neki van tervezve. Ő barna csizma, ilyen kis szőrös társul, meg minden, azokhoz. Nagyon megy. Este nuanța care a plăcut de asemenea și colegii mele. E vorba de Gabriela, cea care a fost invitata noastră acum un an jumate, doi. És addig, amíg ő köt, addig vágunk a lapunkból egy kis formát, amilyen formájú kövecsként În timp ce szeretnénk. am introdus unghia în lampă spre uscare, tăiem o bucățică din această folie de Kiválasztunk scoică. egy olyan mintát, ami úgy azért
După cum v-am spus, această piatră lichidă poate avea mai multe forme. Poate fi pătrată, poate fi sub formă de rhombus, poate avea orice formă doriți dumneavoastră. Această folie de scoică este o folie subțire, după cum vedeți se poate tăia foarte ușor cu o forfecuță. És akkor teszünk a körömre, mert ugye ezt be fogjuk építeni, még a borító réteg alá, hogy ide szeretném őt betenni. Aplicăm un strat prin fiber gel. Azért érdemes oda elhelyezni, ahol majd magas lesz a borító réteg, mert ugye berakom ide a tövébe, nem lesz értelme, mert bele fogok reszelni, ugye, mert ott vékonynak kell lenni. Találjuk meg azt a pontot, ahol kb. A legmagasabb lesz a borító. Trebuie să găsim poziția corectă unde să aplicăm această piatră. Dacă o aplicăm în apropierea cuticulei, bineînțeles că vom pili din ea, că și nu are niciun rost. Să aplicăm în partea cea mai înaltă a uniei. După cum vedeți, o aplică în centru. Megfogjuk, és így ráhajtjuk az ecset szárára, abba az irányba, ahogy ugye a köröm is ível. Ugye, ha így helyezem hosszába, akkor az ecsetnek a testén megrecsegtetem, hogy jól ráfeküdjön, és csak utána fogom leszedni róla a matricát, ugye, mert ha csak úgy rátennénk, akkor valószínűleg fölállna. De még mindig arra is van megoldásunk, mert a folpakkal szoktam leszorítani gumigyümölcsöket, kagylókat, mindent. És úgy megy be kötni a lámpába. Folpak. Az átlátszó, frissen tartó csomagoló fólia miatt nálatok. Nem alufólia, hanem a folpak. Az átlátszó. Mert föláll, mondjuk a gumigyümölcs, vagy ez az ragad nagyon, elnézést, még új és még nagyon ragad. Az otthoniaknál már nem vagyok hozzászokva, na igen. És akkor, ha nagyon föláll, akkor azt csinálom, hogy fölülről is bevonom egy réteggel, rászorítom a folpakot, úgy csipesszel, mondjuk ezzel a fodrász csipesszel megfogom alul, és akkor beleköt, és simán lehúzom belőle, mert ugye szinte mindegyik zselének marad egy fix állandó réteg a tetején, ezért nem tud a folpak belekötni. És nagyon sok mindent így be lehet simítani, de a tüllöket is nagyon könnyű így. Megköt a zselé a folpakon keresztül? Persze, átlátszó. UV-szűrő funkciója nincsen. A csipkével is nagyon jó, igen. Ezt így leszorítod, nem túl sok zselével kell bevonni, az a lényeg, mert a folpakot, hogy igen. De ezt a folpakot, ha hoztam volna a folpakot, most megmutattam volna, felületbe, ha bekenitek, és rányomod a folpakot gyűrten, és leveszed róla, akkor olyan, mintha jeges lenne a köröm. Hogy ezzel... Itt a nő mindjárt. Igazából, ha nem, nincsen benne UV-szűrő és azért átlátszó, akkor... Pentru a ușura aplicarea acestor modele, eu de obicei acasă folosesc și folia